Nektek milyen kép él a fejetekben a tökéletes otthonról, a tökéletesen tiszta otthonról? Egy olyan kép, amit látunk a szociális médiákban, ahol ott van egy gyönyörű ház, tágas, hatalmas nagy terasszal, a legtrendibb bútorokkal, vagy egy olyan kép, ami egy átlagos, középszerű házat ábrázol, ahol emberek élnek, és ahol zajlik az élet. Ebben a videóban a tökéletes otthon mítoszáról szeretnék beszélgetni veletek, egy kicsit ezt a témát boncolgatni. Ha valaki új lenne itt, a nevem Csilla. Gabival, a férjemmel 5 gyerekünk van, és egy angol kis cottage-ban, egy ilyen kisebb házban élünk, körülbelül 100 négyzetméteren, és attól függ, kinek a standardját nézzük, ez lehet nagyon kevés, mert már ilyen véleményt is hallottam, és persze olyat is írtátok nekem, hogy van ekkora házunk itt Angliában, hiszen az átlagember ilyen kis vagonházban él, szóval tudom, hogy nézőpont kérdése, mi nagyon hálásak vagyunk azért, hogy itt élhetünk. Próbáljuk értékelni ezt a helyet, ahol élünk, a körülményeket, amiben élünk, és hálásak vagyunk. Persze ez nem azt jelenti, hogy néha ne szeretnénk, hogy tágasabb legyen a nappali, vagy a szobák egy nagyon kicsit nagyobbak legyenek, hogy mondjuk a gyerekek jobban elférjenek. Arról szó sincs, hogy tökéletes lenne, de örülünk neki. Úgy nőttem fel, hogy a gyerekkorom része volt a rend. Mindenki szerette nálunk a rendet, és így visszagondolva, még a disznó, a hátsó udvar is szépen rendezett volt, amit abban az időben persze lehetett, mert ma nem lenne stílusos egy olyan hátsó udvar, úgyhogy hoztam magammal ezt a rendszeretetet, és be kell vallanom, hogy ahogy a gyerekek jöttek, úgy ezt az ideált, ezt a tökéletességre törekvést jobban és jobban el kellett engednem. Mai napig is kikapcsol, hogyha egy rendezett nappaliba ülhetek le este, és a konyhát sem tudom otthagyni, úgyhogy majd reggel elmosom az edényeket, ez csak így belém van íródva. De az évek során változtam a perfekcionizmust illetően. Tudom, hogy a gyerekeim például itt vajas cukrot ettek, és az üvegben hagyták az üveget, a játékok közé rejtették, hogy éppen ne vegyük észre, hogy mit esznek. És sokkal rendezetlenebbül hagynak dolgokat, mint ahogy én azt szeretném. Őszintén megőrülhetnék bele, és egyebet se csinálhatnék, csak futkoshatnék utánuk, hogy mindent felszedjek, és mindent letöröljek, és mindent is rendbe hagyjak, de az élet túl rövid ehhez, hogy csak is állandóan, csak a renden agyaljak. A vasárnap számomra a pihenőnap, úgyhogy az otthonunk egy kicsit a szokásosnál jobban felfordul, főleg, hogyha kint esős az idő, és nem tudnak kimenni a gyerekek. De őszintén, ahelyett, hogy morgok magamban, vagy morgok a családomra, ehelyett igyekszek arra koncentrálni, hogy ez a gyerekekkel jár, a képességeikkel együtt jár. Még az 5. gyerek után is tanulom azt, hogy mi a gyerekkori sajátosság, és mi az, ami a korral jár, a rendetlenséget illetően. Néha szeretném, hogy 37 éves fejjel gondolkodjanak ők is, és ne hagyjanak szerteszét pokrócokat, ne hagyjanak szerteszét zoknit a kanapé alatt, vagy ne dobják szét a kekszmozsákat.
Persze tanítjuk őket a rendre, és próbáljuk kihangsúlyozni, hogy kell vigyázni a dolgainkra, nem hagyjuk szét, nem dobáljuk szét, kihangsúlyozni, hogy milyen jó a rend, átlátjuk a játékokat, le tudunk ülni, tudunk játszani, ki tudunk kapcsolódni, de édesanyaként folyton tanulom azt, hogy elengedjem azt, ami elkerülhetetlen, hogy a gyerekek és a rendetlenség kéz a kézben járnak. Van egy kedvenc igeversem ezzel kapcsolatban a példabeszédekben, hogyha nincsenek ökrök, tiszta a jászol, a gabonának bősége pedig az ökröknek erejétől van. Amikor már a fejemen jön ki az, hogy mennyi mindent széthagynak, és szétdobálnak, akkor ezt szoktam magamnak idézni, ezt a példabeszédet, hogyha nincsenek ökrök, tiszta a jászol. De milyen jó, hogy családban élhetek, és milyen jó, hogy van nekünk ez a zajos kis társaság, aki szinte tornádó módra felfordítja a nappalit, főleg amikor a butrokat is a fejed tetejére állítják. Számomra a rendezett és tiszta otthon azzal is jár, hogy van mentálisan kapacitásom bizonyos dolgokra. Persze a legkisebben még csak 3 órát van oviba. Úgy érzem, hogyha majd teljes idejűleg ő és közösségbe jár, akkor sokkal több időm lesz a kreatív tevékenységekre. Most nagyon szerettem volna újra beleásni magam a szappankészítésbe, eddig csak egyszer készítettem ezelőtt évekkel, és onnan maradt még meg marószódám, úgyhogy úgy döntöttem, hogy kipróbálom ezt a sampon receptet, amiben különböző olajok és marhafagyú is van, ricinos olajjal, a hajam mostanában nagyon száraz, és gondoltam, kipróbálom ezt a házilag készült szappant, hát hogyha majd segítségül szolgál, és beválik. Számomra a tökéletes otthon azt is jelenti, hogy tele van rendetlenséggel, tele van élettel, tele van új lenyomatokkal, pacákkal, ahol főztünk, ahol kreatívkodtunk, ahol a gyerekek szétdobálták a cipőjüket, mert játszottak, de ahol viszonylag hamar össze tudjuk szedni a dolgokat, ahol a dolgoknak helyük van, ahol nem tartunk meg felesleget, és nem halmozzuk a dolgokat csak azért, hogy több és több legyen belőle, ahol a tárgyaink bennünket szolgálnak, és nem mi szolgáljuk a tárgyainkat. Ez segít abban, hogy esetleg a kreatív tevékenységeknek áldozzak egy kicsivel több időt. A szappankészítésnél nem egészen így kellett volna eljárnom, épp az összekeverésnél kikapcsolt a kamerám, az olajokat a marószódás vízzel összekevertem, és a botturmixal körülbelül egy ilyen 20 másodpercet kavartam. Azt hittem, hogy elég híg, de ahogy már adagoltam ki, éreztem, hogy szilárdul és megköt, szóval ennek egészen hígnak kellett volna lennie, de tanul az ember, mindig tanul. Én is tanultam most ebből, és utólag jöttem rá, hogy
csapi vizet használtam, ami nem ideális a szappannak, sőt, valószínű nem lesz olyan a szappan állaga a különböző vízben lévő ásványanyagok miatt. Érdemes desztillált vízzel dolgozni, ha valaki elkészítené ezt a szappant, van benne ricinus olaj és marhafagyú is, egyéb olajokkal keverve, meglátom, hogy szeretni fogom, de nagyon örültem, hogy végre neki láttam is, és elkészítettem. Amikor a perfekcionizmus és a tökéletesen tiszta otthon képe újra befurakodik hozzám, akkor szoktam még arra gondolni, hogy a termodinamika törvénye mit mond, hogy a dolgok a széthúzás, a rendetlenség felé haladnak, vagy stagnálnak, és ha csak mi nem rakunk rendet, ha nem jön egy emberi kéz, hogy uralma alá hajtsa ezt a rendetlenséget, akkor nem fog csillogni, villogni a fürdőkád, nem lesz ragyogó az ablak, és tiszta a kagyló. Úgyhogy szeretek magamra úgy gondolni, mint aki a rendet visszaállítja. És nagyon-nagyon jól szokott esni, amikor visszanézek a munkám eredményére, és látom, hogy egy felfrissült, tiszta otthon látványa fogad. A tökéletesség igénye nélkül. Itt épp a golyóstólpacát törlöm le, ami a gyerekeimnek a legújabb hobbija, jobban mondva a fiaimnak. A golyóstollakat belezik ki, és abból készítenek paritját, és senki sem tudja meglepő módon, hogy kerülnek fel ezek a pacák a falra. Hát használom a képzelő erőmet, igyekszem. És oda tenni őket, hogy letakarítsák. Anyának az erősebb tisztító izmait kérte ez a folt, úgyhogy fogtam a mágikus szivacsomat, és azzal töröltem le ezt a falat. A megszokott módon készül a tisztítószerem, ugyanígy készítem a konyhába is, és a lenti fürdőbe is. 2/3 részt az üvegemet felöntöm vízzel, és 1/3 rész ecettel. Ebbe teszek még narancs illóolajat és levendula illóolajat, mikor mihez van kedvem, milyen illathoz, és ezt rázom össze, ezt használom WC-khez lemosni ablakot, lemosni a kagylót, befújni vele a tusolót, befújni vele a kádat is. Én szeretem, szerintem egy nagyon jó méregmentes opció. Aztán vacsorára valami gyorsat, egyszerűt szerettem volna. Emlékeztem, hogy ebben a könyvben, Jamie-nek az egyik klasszikus könyve, pontosan nem emlékszem melyik, de ebben a receptes könyvben láttam egy gyors tésztaféle vacsorát. Igazából tényleg nagyon egyszerű.
Belinkelem nektek a receptet, hogyha megtalálom. Amúgy bacon szalonna ment bele, maradék borsó és paradicsom püré, egy kanállal, és fokhagyma. Ez lett az egésznek az alapja, végül is nagyon egyszerű. A gyerekek is szerették, megették, és másik nap vittek a termoszukban az iskolába maguknak. Szeretem az ilyen gyors, maradékmentő vacsorákat, amiben bele tudom tenni azt, amit már nem tudok másként tálalni a családnak. Erre az ilyen receptek szerintem nagyon jók. Nálunk általában a vacsora a fő étkezés, mert akkor van itthon minden gyerek. Délben általában valami gyorsat szoktunk enni, tojást, mert reggelente valamilyen teljes dolgot szoktunk fogyasztani. Főtt zapkás, a tejbe gríz és műzli váltakozik, tejbe rizs is néha, és ilyenkor ebédre csúszik a saláta, tojás bármilyen formában, vagy maradék, viszont a vacsora a fő étkezés, amikor mind leülünk együtt és eszünk, ekkor igyekszek újat főzni, olyat, ami nem maradék, hanem valami főt melegétel, és nagyon szeretem az ilyen egyszerű recepteket. Amúgy leves nálunk nem szokott lenni túl gyakran, egy héten egyszer-kétszer, húsleves az állandó, és néha valamilyen zöldségleves hetente egyszer. Még a húslevesen kívül amúgy nagyon sok teját iszunk, és sok folyadékot, zöldséget fogyasztunk, úgyhogy nálunk, ha nincs leves, akkor is meg vagyunk. Amúgy a recept ehhez a szószhoz mentát kért, és garnéla rákot. Én most szalonnával helyettesítettem, és petrezselyem zölddel ment a helyett. Persze teljesen más ízvilág, de azért így is nagyon finom volt. Ötgyerekes édesanyaként azt szoktam magamnak mantrázni, hogy a kapcsolatok a legfontosabbak a ház falain belül, hogy igen, nagyon szeretem a rendet, de nem szeretném isteníteni a rendet. Azok, akik belakják ezt a házat, azok a legeslegfontosabbak, hogy a szemükbe nézzek, hogy mosolygósan tekintsek rájuk, hogy időt szánjak rájuk, és néha a tisztaságnak várnia kell. És fontosabb az, hogy jó hangulatot teremtsek az asztalunk körül, mint az, hogy csillogjon, villogjon az ablak, vagy masszatmentesek legyenek a falak, vagy a firkák eltűnjenek a bútorokról. Ezzel küzdök én, és hogyha ti is, akkor írjátok meg a komment szekcióban. Igyekszek bevonni a gyerekeket a házi munkába, mindenkinek van egy kis korához illő feladata, amit naponta elvárunk, hogy megcsináljon, mert egy csapat vagyunk, és mind ebben a házban élünk, úgyhogy hozzájárulunk a házi munkához mind.
mert szeretjük, ha van egy alaptisztaság, hogy tudjunk jókedvűen leülni, felszabadultan játszani egymással, ami nem mindig olyan egyszerű. A szappanomat másik nap kivettem a formából, és oda kellett tennem száradni. Látszik, hogy nem tökéletes, de attól remélem megteszi a dolgát, és jó sampon szappan lesz majd. Gyakorlat teszi a mestert, mondja a magyar közmondás, az angol pedig azt, hogy tökéletesség helyett fejlődés, úgyhogy próbálok erre a szappan a projektre is így tekinteni, remélem azért be fog válni, és szeretni fogom. Köszönöm nagyon, hogy velem voltatok újra, írjátok meg, hogyha bármiféle tippetek, megjegyzésetek van, mindig örömmel olvasom, legyen nagyon szép napotok, minden jót nektek, sziasztok!